Sziasztok! Örülök, hogy itt vagytok. Ez itt a Hungarian by Heart. Én Lilla vagyok, és most egy újabb rajzolós videót hoztam nektek. Mesélek nektek egy rövid kis sztorit, és közben rajzolni fogok. Ha kell, kapcsoljátok be a feliratokat. Ha szeretnétek gyakorolni a szavakat és a nyelvtant, ami a sztoriban volt, a Patreonomon találtok feladatokat. És akkor kezdjük is el. A sztori címe Egy nap Visegrádon. Szóval, ő itt Marta. Marta egy spanyol lány, ő Spanyolországból származik, és Spanyolországban él, és most Magyarországra utazott. Szóval Marta egy spanyol lány, aki most Magyarországon van. Budapesten tölt egy hetet, szóval Budapesten tölt egy hetet. Budapesten tölt egy hetet, de az egyik nap úgy dönt, hogy elmegy Visegrádra. Elmegy Budapestről Visegrádra. Visegrád egy nagyon szép város Magyarországon. Visegrád Budapesttől északra van. Észak az... Tudjátok, van ez a iránytű, és a north, azaz észak. Északra van. Budapesttől északra van Visegrád, és oda megy Marta. Marta vonattal megy Visegrádra. Vonattal, hogy kell vonatot rajzolni? Tudjátok, ez egy vonat. Egy régi vonat, hogy nem tudom. Vonattal megy Visegrádra, tehát ez egy vonat. Marta vonattal megy Visegrádra. Délelőtt 11 órakor megérkezik Visegrádra, szóval délelőtt 11-kor megérkezik Visegrádra. Visegrád megérkezik, és egy kicsit sétál a városban, megnézi az épületeket, Ezek az épületek, és Marta megnézi az épületeket, és délben 12 órakor megéhezik. Éhes lesz. Enni akar valamit. Délben megéhezik, szóval éhes lesz. Enni akar valamit. Szóval elmegy egy étterembe enni valamit. Egy gulyáslevest eszik, hát nem tudom,
Ez itt egy gulyás leves. Márta egy gulyáslevest eszik, egy tipikus magyar ételt, és nagyon ízlik neki, nagyon finom. Márta azt gondolja, finom, jaj, kicsi lett, finom a gulyásleves. Szóval Mártának ízlik a leves. Mártának ízlik a gulyásleves. Nagyon finom. Nagyon ízlik neki a gulyásleves. Ebéd után, szóval a gulyásleves volt az ebéd, ebéd után még sétál kicsit a városban, meg leül egy padra. Ez egy pad, nem tudom, tudjátok, ez egy pad. Egy parkban leül egy padra. Nem tudom. Leül egy padra, padra a parkban, leül egy padra a parkban, pihenni. Kicsit az ebéd nagyon fárasztó volt. Szóval kicsit ül a padon a parkban, és utána tovább sétál. És sétál, és egy erdőhöz ér. Egy erdőhöz. Az erdőben sok fa van. Ez egy fa. Ezek fák. És ha sok fa van, sok fa, akkor az egy erdő. Az erdőben sok fa van. Szóval Márta egy erdőhöz ér. Még csak délután 2 óra van. Szóval úgy dönt, hogy elindul az erdőbe. Márta elindul az erdőbe. Befele, az erdőbe. Kicsit sétálni akar az erdőben. Gyönyörű idő van, nagyon szép az idő. Gyönyörű. Szóval nagyon szép idő van, süt a nap, nincsenek felhők. Nincsenek felhők, süt a nap, nagyon szép idő van, gyönyörű idő van. Márta a hegyekben sétál. Ez egy hegy, ez 2 hegy, szóval hegyek. Márta a hegyekben sétál. A hegyekben sétál, és nagyon szép az idő, nagyon szépek a hegyek, és igen, nagyon szép a kilátás. Szóval itt van Márta, és nagyon szép a kilátás a hegyekre. A kilátás a hegyekre. Nagyon szép. Szép, amit lát Márta. Nagyon szép a kilátás. Szép a táj. A kilátás, a táj.
nagyon szép a táj, szépek a hegyek. De már 2 órája sétál. Már 2 órája sétál. Szóval már 2 órája sétál, már 4 óra van, mert 2 órája sétál, és kezd újra megéhezni. Már megint éhes. Márta olyan, mint én. Én is mindig éhes vagyok. Szóval Márta már megint éhes. Enni akar valamit. De nincs nála semmi ennivaló. Ennivaló az valami, amit meg lehet enni. Például nincs nála szendvics. Ez egy szendvics. Nincs nála szendvics, nincs nála semmi gyümölcs, nincs nála alma, nincs nála semmi csoki. Ez egy csoki. Nincs szendvics, nincs alma, nincs csoki. Nincs nála semmi ennivaló. Úgyhogy úgy dönt, hogy visszafordul. Itt van Márta. És úgy dönt, hogy visszafordul. Szóval visszafordul. És visszamegy a városba. Márta visszafordul, és visszamegy a városba. De Márta eltéved. Szóval nem tudja, hogy hol van. Márta eltéved. Nem tudja, hogy hol van. Hol vagyok? Márta nem tudja, hogy hol van. Vagyis nem mosolyog. Nem boldog. Nem tudja, hogy hol van. Márta telefonján nincs térerő. Nincs térerő a telefonon. Nincs internet, nincs térerő. Szóval Márta kezd egy kicsit pánikolni. Jaj, mi lesz? Pánikol Márta, egy kicsit pánikol, de megy tovább, sétál az erdőben, és 20 perc séta után visszajön a térerő, visszajön a térerő, és megnézi a térképet, megnézi a telefonján. Ez egy térkép. Ez a térerő, ez meg a térkép. A tér az így, ami körülöttünk van. A 3-dimenziós tér. Ez a térerő, ez meg a térkép. Megnézi a térképet, és megtalálja a jó utat vissza a városba. Már nagyon éhes, nagyon fáradt. Mártin nagyon éhes, nagyon fáradt, már
kezd egy kicsit hideg lenni, hideg, hogy kell azt, hogy hideg van? Tudjátok, nincs meleg, hideg van. Szóval Márta éhes, fáradt, fázik, hideg van, szóval Márta fázik, nem Márta hideg, az idő hideg, Márta fázik, szóval igen, sétál vissza a városba, odaér a vasútállomáshoz. Az állomást, az hogy rajzoljam? Valami épület, állomás, és itt vannak a vonatok. Nem tudom, ez a vasútállomás. Itt vannak a vonatok. Ezek a vonatok. Szóval a vasútállomáshoz ér, és venni akar vonatjegyet, venni akar egy vonatjegyet, de a telefonja lemerül a telefonja. Lemerül a telefonja, szóval már nincs rajta töltöttség, ez már így semmi. Lemerül a telefonja, szóval nem tud telefonnal fizetni, és nem sok készpénz van nála. Készpénz, tudjátok, tehát nem a bankkártya, hanem a készpénz, nem sok készpénz van nála, de pont elég készpénze van venni egy jegyet. Pont elég a készpénz, mert 2000 forint a jegy, és pont 2000 forint van nála. Szóval nagyon boldog, és haza tud menni vonattal. Haza tud menni Visegrádról Budapestre, a budapesti szállására. De már nagyon éhes, nagyon fáradt, fázik, szóval nagyon boldog, amikor a vonaton van. Nagyon boldog, amikor végre a vonaton van. Szóval ez volt Márta visegrádi napja. Remélem, hogy sok új szót tanultatok, és hogy érdekes volt nektek. Ha van valami kérdésetek, írjátok meg kommentben. Köszönöm, hogy itt voltatok, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!